Hát ez lefosott, az meg. És utókatya, lefostál. Saját maguknak. Na jó van, Pipikém. Ne legyél már ilyen vadállat. Na, De büdös vagy. Élet. biológiai órája nem téved. Itt vagy. Menj vissza! Ne szólj bele. Ne befegjél már bele a videóba. Biológiai óra. Hát ez ilyen. Luizi, légy szíves, videóval. Nem tudok mit mondani, várjál. Biológiai óra.